Rani és az egyszarvúak világa. Rani, egy 6 éves kislány csillogó szemekkel, mindennél jobban szeretett álmodozni. Egy nap, miközben egy rózsaszín egyszarvút rajzolt, valami varázslatos dolog történt. Hirtelen a rajz egy fénylő kapuvá változott, és Rani egy olyan világban találta magát, ahol élénk színek, édes felhők és csillogó virágmezők voltak. Hűha, suttogta. Egy rózsaszín egyszarvú édes sörénnyel közeledett hozzá mosolyogva. Szia, Rani, mondta lágy hangon. A nevem Rózsaszín, és én hozom neked az öröm ajándékát. Rózsaszín megérintette a szarvával Rani szívét, és Rani azonnal egy kis boldogságlüktetést érzett. Mostantól minden apró dologban megtalálhatod az örömöt, mondta. Rani tovább sétált, és egy kék folyó szélén egy kék egyszarvúval találkozott, akinek a szarva úgy csillogott, mint egy csillag. Én kék vagyok, mondta, és én hozom neked a béke ajándékát. Kék hideg levegőt fújt Rani homlokára, és Rani azonnal mély nyugalmat érzett. Amikor meg kell nyugodnod, emlékezz erre a lélegzetre, suttogta. Az út során, egy varázslatos zöld erdőben, Rani egy zöld egyszarvúval találkozott, akinek bölcs szemei voltak. Én zöld vagyok, mondta, és én hozom neked a bölcsesség ajándékát. Zöld ráhelyezte a szarvát egy ősi könyvre, ami magától kinyílt, és Rani hirtelen megértett dolgokat, amiket korábban nem tudott. A bölcsesség mindenhol ott van, mondta. Rani érezte az örömöt, a békét és a bölcsességet magában. Tudta, hogy ezek az ajándékok mindig vele lesznek, még akkor is, ha hazatér. Ahogy a nap kezdett lenyugodni, egy fénylő kapu jelent meg újra. Rani elbúcsúzott a varázslatos világtól, és visszatért a szobájába, szívében tele varázslattal és különleges ajándékokkal.